világ legmélyebb barlangja a Kaukázusban található Voronya-rendszer jó példa arra, hogy a föld mélye váratlan meglepetéseket tartogat. Egy apró, szinte jellegtelen bejárat akár több ezer méteres mélységbe is vezethet. Minden barlangkutató más miatt vonzódik az ismeretlenhez. A biológusokat például az odalenn élő lények érdeklik, melyek néha mesebeli szörnyekre emlékeztetnek. Az elzárt helyek megismerése persze mindenütt komoly kihívások elé állítja a felfedezőket. A karsztkutatás embert próbáló tevékenység, és sok esetben rendkívül kockázatos. Ám bolygónkon szinte már csak a mély tengerekben és a föld mélyén vannak olyan helyek, melyekről alig tudunk valamit. Balázs Gergő barlangbiológus a kormánynál ülő Jorge Pérez Morénoval és a hátul ábrándozó Brankovics Dáviddal együtt azért szervezett expedíciót a mexikói dzsungelbe, hogy még többet megtudjon az ottani barlangok élővilágáról. Már a bejáratok megközelítése sem mindig egyszerű, a kutatók pedig általában is hajlamosak arra, hogy a legidétlenebb eszközöket cipeljék le a legvalószínűtlenebb helyekre. A barlangbiológia egyik legérdekesebb kérdése, hogy a fény nélküli világ lakói milyen kapcsolatban állnak egymással és a külvilággal, honnan származnak ők, és honnan származik a táplálék, amit fogyasztanak. Víz alatti barlangok esetében a kutatók sokszor a víz összetételének elemzésével próbálnak adatokhoz jutni. Dávid ezúttal egy külön erre a célra kifejlesztett távirányítású mintavevővel dolgozik. A legtöbb barlangi életközösséget a felszínről származó szerves anyagok táplálják. A szinte teljesen elszigetelt környezetben különleges, sehol máshol nem élő fajok alakultak ki. Ám még a legelzártabbnak tűnő helyekről is az szokott kiderülni, hogy végső soron kapcsolatban állnak a felszínnel. A begyűjtött állatok vizsgálata kiegészíti a víz kémiai eredményeket, persze az apró lények elkapása a víz alatt néha elég nehéz feladatnak bizonyul. Kutatóként hajlamos azt hinni az ember, hogy a felfedezések távoli helyeken várják. A barlangok azonban ebben a tekintetben is kivételesek. És erre talán épp Dávid és Gergő szülővárosa, Budapest a legjobb példa. Budapest a fürdők városaként ismert, és arról is sokan hallottak, hogy a fürdőket tápláló termálvíz a város mélyén egészen különleges barlangokat alakított ki. Azt azonban kevesen tudják, hogy a 2 milliós metropolisz alatt húzódó járatok olyan titkokat rejtenek, melyek az egész világon megmozgatják a tudósok fantáziáját. A Duna partján emelkedő, szinte teljesen beépített Rózsadomb mélyén található Magyarország leghosszabb barlangja, és itt van Európa egyik legszebb kristálybarlangja is. A Józsefhegyi barlangot 1984-ben fedezték fel egy építkezés során. A kutatóknak hónapokba tellett, míg megtisztították a mélybe vezető járatokat. A lejutás persze még ezek után sem nevezhető kényelmesnek.
Ám aki átpréseli magát a sötét labirintus szűkületein, és nem retten vissza a meredek lemászásoktól, nem akármilyen látványban gyönyörködhet. A 67 méter hosszú Kinizsi pályaudvar a világ egyik legnagyobb ismert hévizes barlangterme. És nem csak méretei lenyűgözőek. A barlang falait törékeny képződmények borítják. A kristályok védelme érdekében egyes szakaszok még a kutatók számára sem látogathatóak. A Józsefhegyi barlang járatai több százezer évvel ezelőtt alakultak ki, ám a Rózsadomb mélyén van egy barlang, melynek folyosói a mai napig formálódnak. A Molnár János barlangot ugyanis teljes egészében termálvíz tölti ki. A két barlang szinte biztosan egy rendszert alkot, ám az átjárót még nem találták meg a kutatók. Balázs Gergő a Lukács-fürdővel szemben nyíló Molnár János barlangba tart. A barlang előtti tavacska szemmel láthatóan duzzad az élettől. De vajon mit kereshet egy biológus a teljesen sötét föld alatti világban? Az életidegennek tűnő közeg a tudósokat is komoly kihívás elé állítja. Csak alapos felkészülés után kezdhetik meg a kutatást. A barlangi búvárkodás meglehetősen veszélyes tevékenység. Ám az valószínűnek tűnik, hogy az extrém környezetben csak egészen különleges élőlények maradhatnak fenn. Gergő elsősorban aprócska rákokat keres. A barlangban rendszeresen merülő kutatóbúvárok többször is találkoztak már élőlényekkel, azt azonban senki sem tudja, hogy pontosan milyen fajok élnek itt. Így egy szippantó segítségével begyűjt pár példányt, hogy munkatársaival alaposabban tanulmányozhassa őket. A tudósokat leginkább az foglalkoztatja, hogy hogyan népesítették be az állatok a föld alatti járatokat, és hogy hogyan maradhatnak életben egy olyan helyen, ahol látszólag semmilyen táplálék nem áll rendelkezésükre. A válasz kiderítéséhez minél jobban meg kell ismernünk a barlangot és az annak élővilágát alakító folyamatokat. A rengeteg felszerelés dacára a búvárok csak pár órát tölthetnek a víz alatt, de ez elegendő ahhoz, hogy letűnt korok világába nyerjenek bepillantást. A Molnár János barlang története évmilliókkal ezelőtt kezdődött. A barlang falait néhol fosszíliák díszítik. Ez a tengeri sűn több millió éve pusztult el. A kagylók és a tengeri sűnök persze nem a barlangban éltek. De akkor hogyan kerültek ide, hisz a legközelebbi tenger több 100 kilométerre van? A válasz a Rózsadombot alkotó mészkő keletkezésében rejlik. Évmilliókkal ezelőtt Magyarország területét tenger borította. A tengerben élő kagylók, tengeri sünök és más mészvázas állatok váza azonban azután is fennmaradt, hogy gazdáik elpusztultak. A hosszú évezredek során felhalmozódott üledék felaprózódott, összecementálódott, és végül mészkővé alakult. A Rózsadomb tehát végső soron tengeri állatok maradványaiból áll, olyan állatokéból, amelyekhez hasonlóak ma is élnek a tengerekben. A Budapesttől 400 kilométerre fekvő Adriai-tenger kiváló lehetőséget nyújt arra, hogy élőben is találkozhassunk ezekkel az élőlényekkel. A tengerben, legalábbis ha nem mennek túl mélyre,
A búvároknak nincs szükségük annyi felszerelésre, mint egy barlangi merülés során. Jóval több idő jut a nézelődésre is. A viaszrózsákban rejtőző ékszergarnélákat például nem könnyű megpillantani. A nyelvhalak szinte teljesen beolvadnak az ajzatba. Más halak az elpusztult sünök vázában bújnak meg, és meglehetősen bizalmatlanok a kíváncsi betolakodókkal szemben. A látszólag üres tengerfenék hemzseg az élettől. A tengeri sünöknek fontos szerepe van a lerakódott törmelék átdolgozásában, és így volt ez már a mai mészkőhegységek anyagának kialakulásakor is. Vázuk, ahogy ezt a Molnár János barlangban is láttuk, akár több 100 millió évig is fennmaradhat. A mélyebben húzódó falak elképesztően gyönyörű koralloknak adnak otthont. Az üregekben megbúvó narancssárga moha állatok ismerősnek tűnnek. Fosszíliáikkal szintén találkozhatunk a barlangban. Elhalt mészvázaik a tengerben eredeti állapotukban is megfigyelhetők. A part közelében lévő víz alatti források édesvizet juttatnak a tengerbe a szárazföld felől. A keveredő vizek látványa szintén ismerős a Molnár János barlangból. És ami a legérdekesebb, magát a barlangot is a keveredő vizek tágították emberek számára is járható méretűvé. A barlang falainak gömbfülkéi az úgynevezett keveredési korrózió legfeltűnőbb bizonyítékai. Az évmilliók során képződött mészkőben a földkéreg mozgásainak következtében repedések alakultak ki. A mélyből feltörő termálvíz a repedéseket barlangjáratokká tágította, pont a különböző összetételű vizek oldó hatásának köszönhetően. A budai termálkarszt barlangjait így nem a leszivárgó esők, hanem a mélyből feltörő hévizek formálták. A víz később visszahúzódott, így egyes járatok szárazra kerültek. A termálvíz barlangformáló hatása a Rózsadomb tetején nyíló József-hegyi barlangban a leglátványosabb. Gergő a barlangot kutató barlangászokkal együtt verekszi át magát a szűk bejárati zónán, hogy jobban megismerhesse a rendszer kialakulását. Velük tart dr. Lél Ősi Szabolcs geológus, a barlang egyik felfedezője és egyben legkiválóbb ismerője is. A Kinizsi pályaudvarhoz érve a járatok jellege megváltozik. Lél Ősi Szabolcs több százszor járt a barlangban, annak szinte minden titkát ismeri. Bő félmillióval ezelőtt Budapest és a Budai-hegységnek ez a területe egészen másképp nézett ki, mint most. Nem csak a Molnár János barlang volt teljesen kitöltve vízzel, hanem a József-hegyi barlang is jó 100 méterrel fölötte, és ebből a meleg vízből indult meg a kiválás. Először ezek a feketés, öröses-barna, mangán és vastartalmú vékony kérgek képződtek a kőzeten, aminek a kiválása hajdan itt a meleg vízben tenyésző baktériumtelepekhez köthető. Ha elmegyünk a mai gyógyforrások vizébe, nem sokkal a felszín alatt ma is meg lehet látni, be lehet gyűjteni ezeket a baktériumtelepeket. Amikor a vízszint még tovább süllyedt, akkor pedig a felszínén el tudott távozni a széndioxid. Részint ilyen úgynevezett barlangi tutajok váltak ki a karsztvíz tetején, részint pedig a kőzetet mindenhol befogta egy több centiméter vastagságú kalcitkéreg. Amikor a víz tovább süllyedt lefelé, akkor a vízből fölszálló pára, amely keveredett a beszivárgó vizekkel, újra elkezdte oldani a kőzetet, vízkőanyagát, és ahogy lefelé
Csordogált szép lassan a tó felé, újra fölmelegedett a vize, és egy lassú bepárodással kivált ez a borsókő, illetve a borsókő kristályok hegyén ezek a gyönyörű aragoni tűkristályok, amiben az egyes kristályoknak a hossza 1-2 cm-es, és ilyen fürtöket alkotnak, egymás hegyi hátán állnak szanaszéle a tűk a tér minden irányába. És a fagyik, amik ott vannak? Azok normál cseppkő képződmények, amik szép lassan nőnek, és néhány ezer év alatt ezt a 5-6 cm-es vastagságot elérték. Na jó, de mitől rózsaszín? Egy kis vasoxidot old magába a víz. Ha nagyon kevés van, rózsaszínes lesz, ha kicsit több van benne, akkor barnás lesz, de van egészen vérvörös és sötét változat is. A Molnár János barlangban nem találkozhatunk ilyen gyönyörű képződményekkel, hiszen a barlangot a mai napig víz tölti ki, és éppen emiatt a megismerése is meglehetősen nehéz. A víz alatti barlangok feltárására csak a legképzettebb búvárok vállalkozhatnak. Hosszú Attila és Müllner László a Molnár János barlangban zajló munkálatok kulcsfigurái. A merülés előtt a felszerelés minden egyes darabját ellenőrzik. A víz alatt a legapróbb hiba is végzetes következményekkel járhat. A mai merülés célja a búvárok eligazodását segítő vezetőkötél kiépítése egy újonnan felfedezett járatszakaszban. Az ilyen bonyolult műveleteknél elengedhetetlen a gondos tervezés. Hol hagytuk abban múltkor? Sajtinál. Be voltunk a Sajtiba, ott, ahol alulról bejön az a kötél, mond 50 méterről. Körülbelül ott állomásozzik a dob. Azt kéne tovább vinnünk teljesen eddig a pontig. Akkor én tekerem a kötelet, te meg akkor fúrod, rögzíted, rákötök, hogy legyen meg a menekülő útvonal, hogyha bármi van. Te mindenképpen kihúzod idáig a kötelet, én meg elkezdem fúrni a lekötéseket sorba, amelyiket fúrni kell, amit meg kötni kell, azt meg felkötöd. A búvárok a különböző mélységekben különböző összetételű gázt lélegeznek, így biztonságosabbá tehető a merülés. A légzőgázok összeállításakor az esetleges vészhelyzeti terveket is figyelembe kell venniük. Kifele útunk, az, ha sikerül rögzíteni itt a kötelet, akkor ezen az útvonalon keresztül, ha mégse sikerülne, akkor ezen a menekülő útvonalon. Oké, és akkor szerintem analizáljuk a palacjainkat, és mehetünk is. A gázok összetételét közvetlenül merülés előtt elemzik. Adott mélységben a nem megfelelő gázból egyetlen szippantás is elég lehet ahhoz, hogy a búvár elveszítse eszméletét. A rengeteg palackon kívül a kötél rögzítéséhez szükséges eszközöket is magukkal kell vinniük, így a haladáshoz víz alatti vontatókat használnak. Mikor minden a helyére kerül, végre elindulhatnak az ismeretlen mélység felderítésére. Víz alatt kézjelekkel kommunikálnak. A továbbhaladás előtt még egy utolsó megbeszélést tartanak. Mindennek stimmelnie kell, a barlang mélyén probléma esetén csak egymásra számíthatnak.
megérkeznek az új részhez, leakasztják a vontatókat. Messzire jöttek a biztonságos felszíntől, de az igazi feladat még csak most kezdődik. Előkerül a sűrített levegővel működő fúró is, mellyel bárhova rögzíthetik a kikötéseket. Az új kötél ott kezdődik, ahol a régi véget ér. Így a búvárok mindig megtalálhatják a kijáratot. Úszás közben nagyon óvatosan kell mozogniuk. Egyetlen uszonycsapás is felkavarhatja a finom üledéket, és a látótávolság annyira lecsökkenhet, hogy nem tudják befejezni a tervezett feladatot. A kötelet adott távolságonként rögzíteni kell. Csak így biztosítható, hogy mindig elég feszes legyen és a megfelelő irányba tartson. A sűrített levegős fúróból távozó buborékok alaposan felkavarják az üledéket. Már csak egy csavart kell becsavarni, és kész is a rögzítési pont. A megfeszített kötél így már biztos támpontot ad a búvároknak. A barlangban akár olyan mértékben is lecsökkenhet a látótávolság, hogy a kutatók a kötél nélkül meg sem találnák a kijáratot. Persze az sem mindegy, hogy melyik irányba kell keresni. A búvárok ezért nyilakat szerelnek fel a kötélre, melyek mindig a legközelebbi kijárat felé mutatnak. Az elmúlt évtizedekben a kutatók nagyjából 6 kilométernyi járatot tártak fel, és már elérték a 100 méteres mélységet is. A mai nap minden a terv szerint haladt, és jó pár méter új kötél került a barlangba. A merülés azonban még nem ért véget. A Kesson betegség elkerüléséhez a felszínhez közeledve hosszú dekompressziós megállókat kell tartani. Egy mélyebb merülés esetén ezek hossza a több órát is elérheti. De az elvégzett munka komoly haszonnal jár. A barlangot pókhálóként átszövő vezetőkötél segítséget nyújt a barlang felmérésében is. A kötél egyes szakaszai ugyanis könnyen lemérhetők. A szakaszok hosszának, irányának és lejtszögének ismeretében pedig felépíthető a vezetőkötél térbeli modellje. Az így keletkezett úgynevezett poligon kirajzolja a barlang járatait, hiszen a kötél többnyire a falakkal párhuzamosan halad. További mérésekkel maguk a falak is rákerülhetnek a modellre. A pontos térkép elkészítése persze hatalmas gyakorlatot és komoly időbefektetést igényel. A térképező csapat tagjai, Zsoldos Péter és Pap Viktor évek óta dolgoznak a Molnár János barlang felmérésén. A kötélszakaszok hosszát egyszerű mérőszalaggal mérik le. A felszínen bevált lézeres távolságmérők ugyanis a víz alatt nem működnek. Fontos, hogy az értékeket pontosan olvassák le. A hibák a poligonban összeadódnak, és a térkép jelentős torzulásához vezethetnek. Az adott kötélszakasz hosszának lemérése után annak irányát kell meghatározni. Ehhez sokan digitális tájolót használnak, ám egyes búvárok a hagyományos függő kompaszra esküsznek. A kutatók a méréseket írótáblákon rögzítik, majd végül számítógéppel dolgozzák fel.
A kötélszakaszok végeinek mélységét lemérve azok lejtszöge is kiszámítható, így már minden adat rendelkezésre áll a poligon összeállításához. Egy régi térképezési pontban ott maradt kötélcsomó a barlang állandó lakói számára is fontos találkahelyként szolgál. A biológusok számára csak az elmúlt években a barlangkutatók által végzett munka tette lehetővé, hogy alaposabban tanulmányozzák az itt élő állatokat. De vajon milyen fajok élnek a barlangban, és hogyan maradnak életben ebben az életidegen környezetben? A kérdésre csak a begyűjtött egyedek alapos vizsgálatával lehet választ találni. Gergő a Molnár János barlangban elkapott rákokat merülés után egyenként pici fiolákba helyezi, és alkohollal konzerválja. Az elsődleges vizsgálatok az Eötvös Loránd Tudományegyetem állatrendszertani és ökológiai tanszékén zajlanak. A mintákat gondosan elő kell készíteni, mielőtt vizsgálhatóvá válnának. Az aprócska állatok fajszintű meghatározása nem akármilyen precizitást igényel. A preparátum elkészítéséhez először is meg kell tisztítani az állatok vázát a szerves anyagoktól. Erre a káliumhidroxidos forrófürdő a legalkalmasabb. Mivel a barlangi állatok többnyire színtelenek, a mikroszkópikus részletek nehezen láthatóak rajtuk, ám a megfelelő festéket használva a legfinomabb jegyek is elkülöníthetővé válnak. Emiatt minden egyes végtagot külön vizsgálhatóvá kell tenni. Az eljárás hosszadalmas és némi kézügyességet is igényel. Az elkészült preparátum katalógusba kerül, hogy később összevethető legyen más vizsgálatok eredményeivel is. A begyűjtött állatok közül néhány nem a mikroszkóp alatt köt ki. A Floridai Nemzetközi Egyetem genetikusai vizsgálják majd őket. A preparátumokat fénymikroszkóppal szemlélve végre megfigyelhetők a fajokat elkülönítő legapróbb bélyegek is. A Molnár János barlangból származó mintákból előkerült 2 rákfaj a külső jegyeik alapján semmilyen eddig ismert fajhoz nem sorolható be. Ám a teljes bizonyossághoz genetikai vizsgálatok is szükségesek. Jorge Pérez Moreno a Miamiban található Floridai Nemzetközi Egyetem genetikusa. A labor, ahol dolgozik, világelső a felsőbbrendű rákok genetikai vizsgálataiban. A Budapestről kapott minták elemzése során több kérdésre is választ keresnek. A
két újnak gondolt faj genetikai adatai örvendetesen alátámasztják a kutatók feltevését. De a tudósok emellett arra is kíváncsiak, hogy a barlangot benépesítő fajok honnan kerültek ide, és milyen kapcsolatban vannak máshol található fajokkal. A genetikai azonosságok és különbségek alapján feltárhatóak a rokonsági viszonyok. A PCR készülék segítségével megsokszorozott DNS vizsgálatával számos kérdésre választ kaphatunk. Két egyértelműen új faj felfedezése egy nagyváros közepén nem kis újdonság, de van itt más is. Az elemzések legizgalmasabb eredményei egy már ismert fajhoz kapcsolódnak. Kiderült, hogy a barlangban élő vízi ászkák nem keverednek a kinti egyedekkel. Ez azt jelenti, hogy egy új faj kialakulásának lehetünk éppen szemtanúi. A Budapesti Természettudományi Múzeumban is zajlik a munka. A múzeum látogatói sokszor nem is sejtik, hogy a kiállító téren kívül az intézményben komoly tudományos kutatások folynak. Dr. Angyal Dorottya a múzeum állattárának zoológusa. Balázs Gergővel együtt a két új faj leírásán dolgozik. Miamiban látottakhoz képest merőben más módszereket használ, kézzel rajzolja meg a különböző fajok sajátosságait. Egy ügyes optikai rendszernek köszönhetően egyszerre látja a preparátumot és a rajzlapot. Így olyan jellegzetességeket is meg tud jeleníteni, melyeket sem a digitális technika, sem a genetikai elemzés nem tehet láthatóvá, mert elkülönítésükre csupán az emberi agy képes. A régi és az új módszerek alkalmazása egyaránt fontos. Gyakran előfordul ugyanis, hogy a hasonlóan kinéző egyedek valójában különböző fajokat képviselnek, mint ahogy az is megesik, hogy egy fajhoz tartozó állatok teljesen eltérően néznek ki, pusztán azért, mert más körülmények között élnek. A vízi ászkák például több barlangban előfordulnak, és külalakjuk is megváltozhat. De nem minden esetben fejlődnek külön fajjá. Ehhez az kell, hogy populációik között megszűnjön a génáramlás. Az adatok alapján a Molnár János barlang ászkái 110 000 évvel ezelőtt szakították meg a kapcsolatot kinti társaikkal. Ez az időpont egybeesik egy nagyobb eljegesedéssel, tehát az elválás oka feltételezhetően a környező külvilág átmeneti élhetetlensége volt. A barlangba visszavonult egyedek megkezdhették önálló fejlődésüket, melynek során, alkalmazkodva a barlangi léthez, fokozatosan elvesztik színüket, visszafejlődik feleslegessé vált szemük, és megnyúlnak tapogatózásra alkalmas csápjaik és lábaik. Egy biztos, a jégkorszaknak vége, és a vízi ászkák már a szabad ég alatt is elboldogulnak. A napfényes tavacskában bőséges táplálékra lelnek. Jól látszik, hogy a bélrendszerük teljes hatékonysággal üzemel. De vajon mit tesznek a barlangban élő társaik? A termálvíz a mélyből tör fel, így a felszínről nemigen kerülnek szerves anyagok a barlangba. A probléma megoldásához meg kell értenünk, hogy az élőlények általában hogyan jutnak hozzá a fennmaradásukhoz szükséges tápanyagokhoz. A dél-amerikai esőerdők a világ leggazdagabb élőhelyei. A fák a napfény energiáját felhasználva széndioxidból és vízből szerves anyagokat állítanak elő, melyek később számtalan élőlény tápanyagául szolgálhatnak. A levélvágó hangyák ki is használják ezt a jelenséget. A fák leveleit lerágják, hazacipelik, és ehető gombákat termesztenek rajtuk. Az esőerdőben minden állat a növények által előállított tápanyagokból él.
És mindez igaz a Föld ismert állatainak nagy részére, szinte mind a fotoszintézisnek, azaz a növények által a napfény segítségével termelt szerves anyagoknak köszönhetik a napi betevőt. Még a notórius húsevők is így vannak ezzel, csak inkább megvárják, hogy valaki előttük feldolgozza a növényeket. Az esőerdők mellett persze más olyan ökológiai rendszerek is vannak, amelyek különleges fajgazdagsággal büszkélkedhetnek. Mindközül talán a trópusi korallzátonyok a leglátványosabbak. A víz alatt nem látunk hatalmas növényeket, de a mikroszkópikus algák láthatatlan tömege ugyanúgy a nap energiáját hasznosítja, mint az esőerdők fái. A korallokkal jól lakó halak így végső soron ugyanúgy a fotoszintézis eredményét hasznosítják, mint a szárazföldi élőhelyek állatai. Az egész rendszert a napsütést tartja működésben. Természetesen itt is vannak állatok, melyek a többiekkel táplálkoznak. A táplálékpiramis csúcsán álló cápák a tengerek leghatékonyabb ragadozóiként ismertek. De vajon hogy működik ez a rendszer a mélyebb vizekben, ahová már nem jut el a napfény? Így fotoszintézis egyáltalán nem lehetséges. A hagyományos könnyű búvárfelszerelés legfeljebb 200 méter mélységig teszi lehetővé a tengerek tanulmányozását. Aki ennél mélyebbre merülne, kénytelen tengeralattjárót használni. Sásdi Zsolt operatőr és Selmeci Dániel természetfotós a Kosztarikához tartozó Kókusz-sziget partjainál arra készül, hogy lencse végre kapja a mélység birodalmának lakóit. ...200 méteres mélység alatt már teljes sötétség vár rájuk. A tájékozódásban kizárólag a tenger alatt járó műszereire számíthatnak. Ám ebben a mélységben is egyértelmű, hogy a fenti világ komoly hatással van az élőlényekre. Ez a horogra akadt cápa a bőrén tapasztalta meg, hogy ezek a hatások nem mindig a legelőnyösebbek. Az aljzaton heverő pálmalevél pedig azt bizonyítja, hogy akár a szárazföldön termelődő szerves anyagok is eljuthatnak a mélyebb vizekbe, táplálékul szolgálva az itt élő állatoknak. A teljes sötétség ellenére rengeteg élőlény él ebben a mélységben, ám közvetett módon valamennyien a napfénynek köszönhetik fennmaradásukat. Ez a tengeralattjáró csak 300 méter mélyre merülhet, de már itt is találkozni olyan különös állatokkal, amelyek mintha egy másik bolygóról kerültek volna ide. Az ennél is mélyebb vizeket a tudósok távirányítású tengeralattjárók segítségével derítik fel. A Brémai Egyetem Mélytengeri Kutatóintézetének robotja több ezer méter mélységbe képes lemerülni. Csak a 20. század végén fedezték fel, hogy az 1000 méternél is mélyebben található melegvízű források, az úgynevezett fekete füstölgők környékén rengeteg élőlény figyelhető meg. Az is kiderült, hogy ezek az életközösségek sokszor egyáltalán nem függnek a napfényétől. A táplálékpiramis alapját ugyanis nem a fotoszintézis jelenti,
A szerves anyagokat baktériumok állítják elő kémiai reakciókból nyert energia segítségével. Az úgynevezett kemoszintézis eredményét aztán rengeteg élőlény hasznosítja. A mélytengeri források tehát alkalmasak arra, hogy teljes értékű ökológiai rendszereket működtessenek, napfény nélkül is. A kemoszintézis ismert barlangokból is, de csak kivételes esetben meghatározó a táplálékforgalomban. A világon alig pár barlang ismert, ahol ez a helyzet. A kutatókban felmerült, hogy esetleg a Molnár János barlang is ezek közé tartozik. Brankovics Dávid, a Texasi Agrártudományi és Műszaki Egyetem kutatója, a felszíntől elzárt táplálékrendszerek szakértője. Alapvetően mexikói barlangokkal foglalkozik, de amikor megtudta, hogy a tudósok különös életközösséget találtak a Molnár János barlangban, ő is bekapcsolódott a szülővárosában zajló kutatásokba. Elhatározta, hogy alaposabban szemügyre veszi a Molnár János barlang ökológiai jellegzetességeit. Dávid vízmintákat vesz, melyekből kémiai elemzésekkel lehet következtetéseket levonni. Gergő pedig újabb rákokat gyűjt. Az állatok testét alkotó szerves anyagokból ugyanis izotóparány elemzéssel kimutatható, hogy honnan szerezték be a tápanyagokat. A mintavétel előkészítése ugyanolyan gondosságot követel, mint egy feltáró merülés. Ha a tervbe hiba csúszik, azzal nem csak a kutatás eredményeit kockáztatják. Ugye arra vagyunk kíváncsiak, hogy a barlangban élő egyedek azok honnan szerzik az energiaforrásaikat, honnan szerzik a tápanyagukat, akkor ezekkel a stabilizatópos szén és nitrogén vizsgálatokkal ezeket tök jól meg lehet nézni. Jó, és akkor azt is kéne csinálnom, hogy oda megyünk egy helyre, akkor te először vízmintát veszel, mielőtt. Igen, az lenne az ideális, hogy először vízminta, és akkor utána mehetünk kergetni az állatokat. Mikor minden felszerelést magukra aggattak, elindulnak a víz felé. A barlangban évtizedek óta folyó munkálatoknak köszönhetően a vízbemenetel viszonylag kényelmesen megoldható. Odalenn azonban nehéz feladat vár rájuk. Nem mindenütt találni állatokat. Elsősorban ott fordulnak elő, ahol a különböző hőmérsékletű termálvizek keverednek. Idejük is meglehetősen korlátozott. Gázkészletük 1/3-ának elfogyasztása után el kell indulniuk a kijárat felé. Ezért nagyon fontos a helyszínek pontos kiválasztása, de még az ismert élőhelyeken is nehéz megtalálni a pár milliméteres állatokat. Zajló kutatásoknak köszönhetően a fontosabb keveredési zónák már ismertek. A megfelelő helyeken Dávid egy elzárható fecskendőt használ az elemzéshez szükséges vízminták begyűjtéséhez. A kutatók egyre mélyebbre hatolnak a barlangban. Minél több helyről szereznek mintákat, annál nagyobb esélyük lesz feltételezéseik igazolására.
Szerencsére olyan helyeken is rábukkannak a rákokra, ahol eddig még senki sem látta őket. Fontos, hogy minden fajból megfelelő számú egyedet vonjanak be a vizsgálatokba, hiszen a különböző fajok különböző táplálkozási stratégiát követhetnek. Az élőlények elfogására tervezett szippantó gyűjtő csapdája átlátszó, így a tudósok ellenőrizhetik, hogy valóban a begyűjteni kívánt fajokat találták-e meg. Dávid hónapok óta foglalkozik különböző laboratóriumokban a Molnár János barlang állandó lakóival, de élőben most találkozik velük először. A mintavételek helyszínét gondosan dokumentálják, majd amikor mindennel végeztek, elindulnak a napvilág felé. A sötétség titkainak megfejtése nem akármilyen ismeretekkel gazdagíthatja a tudományt. A feltételezések szerint a földi élet kialakulásakor a kemoszintézis biztosította az energiát az első élőlények számára. Így, ha bebizonyosodik, hogy egy nagyváros közepén is hasonló mechanizmusok működnek, a kutatók egy újabb, a mélytengereknél könnyebben hozzáférhető helyszínen tanulmányozhatják az ilyen rendszerek sajátosságait. Felszínre érkezve a begyűjtött anyagot mielőbb biztonságba kell helyezniük. Az izotóp vizsgálatra küldendő minták nem szennyeződhetnek felszíni szerves anyagokkal, mert ez esetben a mérések hamis eredményekhez vezetnek. Az persze kérdés, hogy a későbbiekben mi derül ki a kapott adatokból. Dávid hamarosan visszautazik Texasba, az izotóp vizsgálatok pedig egy svájci laboratóriumban zajlanak majd. A Mexikóban begyakorolt módszer remélhetőleg hatékonynak bizonyul a Molnár János barlangból vett minták esetében is. A biológusok a közelmúltban egy csigafajt is találtak a Molnár János barlangban. Ez is azt igazolja, hogy a mélyben komplex ökológiai rendszer működik, és miként a csiga, úgy a barlangban élő rákok is jól láthatóan baktériumokkal táplálkoznak. A barlang felfedezőjéről, Molnár Jánosról kapta a nevét. A 19. századi vegyész soha nem látta a barlang járatait, pusztán vízkémiai elemzéssel sikerült igazolnia a hatalmas rendszer létezését. Majd 150 évvel később a tudósok ugyanúgy laboratóriumokban próbálják megfejteni a barlang titkait. A kutatások előre haladásával a Molnár János barlang újabb és újabb titkaira derül fény. Egy biztos, a 2 milliós metropolisz lakóinak lábai alatt egyedülálló csodák rejtőznek. Ám a város közelsége a barlangokra is hatással van. Az elemzések már a városi csatornarendszerből származó szennyeződéseket is kimutattak a barlangban. A tudósok felfedezései nemzetközi szinten is komoly érdeklődést váltottak ki. Persze az évtizedek óta zajló feltárás még korán sem ért véget. A kutatók abban reménykednek, hogy eredményeik publikálásával hozzájárulhatnak a barlang védelméhez is. Just grabbing them. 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 Grabbing them. Just grabbing them. Just grabbing them.